Elkezdődött a zöld energia és fenntarthatóság szakkiállítás és konferencia az Alaegerszegen. Az eseménynek helyszínt biztosító járműipari tesztpályán az oktatás, az ipar, az elektromobilitás, továbbá a zöld jármű és építőipar egyes elemeit mutatták be. A programon felvezető előadást tartott Palkovics László, technológiai és ipari miniszter, aki az energetikai kihívásokról is beszélt. 16 milliárd eurós beruházásról beszélünk. A jó hír az egyébként az, hogy ezek a források technikailag rendelkezésre állnak. Az Európai Unió részben az RRF hitelrésze, részben pedig az MFF és az RRF visszanemtérítendő része. Ezeket a forrásokat tartalmaz, ezt már eleve így határoztuk meg. Rengeteg terve van Magyarország kormányának az új feladatok megoldására. A technológiai és ipari miniszter szólt arról, hogy mit jelent az ország számára az orosz energiahordozóktól való függetlenedés folyamata. Palkovics László szerint a legfőbb cél a hosszú távú energia biztosítása, valamint az energiahatékonyság. Az energetikai rendszerünket át kell alakítani. Sokkal több energiaforrásunk lesz, különbözőek, nem is ilyen nagyságrendűek, és ezek azért okoznak feladatokat, vagy jelentenek feladatokat. Ha például megnézzük, hogy Magyarország nagyon haladunk egyébként a fotovoltaikus, tehát a napelem parkok telepítésével, 2024-ben már a 30-as célokat elérjük, ami egy nagyon nagy mennyiség energiát képes előállítani. Viszont mi van akkor, ha nem süt a nap? Mi van akkor, hogyha túl sok a napsütés, nem tudjuk felhasználni, hogyan tároljuk? Tehát ezek az ügyek azok, amiket végre kell hajtanunk. Többek között ilyen és ehhez hasonló ipart és környezetvédelmet egyaránt érintő témákról értekeztek. Zalaegerszeg évek óta kiemelt figyelmet fordít a klíma- és természetvédelemre. Ezért is olyan fontos a város számára, immár harmadik éve a konferencia megszervezése. Az elmúlt időszakban számos fontos lépést tettünk meg, elfogadtuk a klímastratégiát, sőt egy 18 pontból álló akciótervet is jóváhagyott egyhangulag a közgyűlés. Ebben nagyon sok vállalásunk van, és szerettük volna, hogyha ezzel a Green Tech konferenciával, az itteni szakkiállítással és a tudományos megbeszélésekkel fel tudjuk hívni a figyelmet arra, hogy egyrészt milyen fontos témáról van szó, másrészt pedig konkrétan hazánk, Magyarország, a kormány, és azon belül Zalaegerszeg milyen lépéseket tervez, tett meg eddig, illetve mi várható a következő években és évtizedekben. A Zalai megyeszékhelyen például 2024-ig csökkentik a károsanyag kibocsátás mértékét, egyre több elektromos gépjárművet és autóbuszt szereznek be. Emellett kerékpárutakat építenek, és már több mint 9000 új fát ültettek az elmúlt években. Az előadások mellett különböző interaktív szakmai bemutatók is helyet kapnak a rendezvényen, ami holnap szintén 9-től 13 óráig várja az érdeklődőket.